Az opera műfaja egykor dalra fakasztotta az olaszokat, majd egész Európát. 140 éve szükségessé vált egy operaház építése a magyar fővárosban is. Ybl Miklós remek műve azóta is töretlenül büszkén és pompásan áll az Andrássy úton, és továbbra is a magyar opera játszás fellegvára. Ókovács Szilveszter a 140 éves épület és társulat legrégebben regnáló igazgatója. Veszprémi középiskolás éveiben osztálykirándulás keretében látta először az impozáns Andrássy úti palotát. Beethoven Fidelio volt, és a harmadik emeleten ültem egy viszonylag kevésbé látó helyen. Állandóan hozzászóltam az egyik osztálytárshoz, aki rendkívül tetszett nekem. Lány volt, és az angol tanárnő rám szólt, az akkor angolul használatos neveinken beszélt velünk. Azt mondta, hogy Sir Geoffrey, ez volt az én nevem, Sir Geoffrey Howe, egykori brit külügyminiszter után, Sir Geoffrey, ne dumálj. Elhallgattam, és ezek után rövidesen el is aludtam. Jó, de hát a szerelmet mi írja felül, hát semmi. Az első látásra a szerelem Karcag Márton számára sem volt egyértelmű. Tegyük hozzá, hogy mint emléktáros, ma ő az operaház egyik legnagyobb ismerője. Az operaházba először, hát ilyen 86-7 körül lehettem. Atyám hozott el egy Così fan tuttéra, és a harmadik emeleten ültünk. És én akkor a Così fan tuttét még meglehetősen untam. Egyikük sem gondolta, hogy pár évvel később a műfaj az operaházi légkör elkötelezettjeivé válnak. De menjünk csak vissza a történet elejére. Magyarország területén a 18. században mutatták be az első operát, 200 évvel a műfaj kialakulása után. Ekkor a főúri családok magánszínházaiban zajlottak az előadások. Voltak olyan arisztokraták, akik zenekart és operatársulatot is fenntartottak az úri szórakozás kedvéért. 1840 fordulópont a magyar opera és kultúrtörténetben. Ebben az évben mutatták be Erkel Ferenc első történelmi operáját, a Bátori Máriát. A darab több évadon keresztül ment, sőt, több felújítást is megélt. Miután egyre elterjedtebbé vált a szórakoztató zenés műfaj, szükségszerű volt egy épületet emelni az opera darabok méltó előadásához. 1873-ban versenytárgyalást írtak ki az épület megépítésére, ahol Ybl Miklós terve nyert. Európa egyik legszebb operaházának építése 1875-ben kezdődött el, és 9 évig tartott. Egész különleges, nincs még egy reneszánsz operáza a világnak. Ez a baroktól indul az opera. Ybl elévágott mindenkinek egy kései reneszánsz épülettel. Ybl épülete méltó helyévé vált az opera előadásoknak. Arisztokrata, kis és nagy polgár vágya volt eljutni az operaházba, mert az opera más, mint a színház. Ez az operaház, ez nem csak egy munkahely, nem csak egy turista látványosság, nem csak egy az ország első színháza, hanem ennél sokkal több. És én nem szeretem ezt a szakrális tér kifejezést, mert nem szeretem, de hogy aki itt dolgozik, vagy dolgozott, azt máshogy érinti meg általában, és egy másfajta közösséget jelent. A műfaj összművészeti jellege felöleli az építészetet, a szobrászatot, a festészetet, a zenét és az előadó művészetet is. Az igazgató szerint éppen az összművészetiség az, ami máig általános érvényűvé tette az opera játszást. Ez az összhatás biztosítja, hogy innen a jövőbe nézve, bár nincs jövőgömböm, mégiscsak azt tudom mondani nagy bátorsággal, hogy persze, hogy van jövőjed. Ami ennyire összetett és ilyen sok szépséget gyúr egybe, az még ha egyik-másik időnként kicsit döcög is, biceg is, de a többi olyan értékes, hogy viszi tovább, gördül tovább. A 140 év történelmének bizonyos eddig nem ismert aspektusait komoly kutató munkával Karcag Márton derítette fel. Az általa felépített opera digitál oldalon minden fellelhető, ami az operaház 140 éves történetéhez tartozik. Úgyhogy többször járt itt, és különféle szálai vannak, anekdóták is vannak, meg különféle egyre inkább vannak aspektusai a történetnek, és ez megint egy olyan izgalmas dolog, hogy senki nem nézte végig. És akkor az ember tényleg a leglehetetlenebb gondolatokig is eljut, és a leglehetetlenebb nyomozásokig is eljut. Tehát, hogy kikkel beszélt,
milyen szállodába lakott, mit evett. Így a valóságot nem minden esetben tükröző anekdoták mellett sok valós történet körvonalazódott kutatások alatt. A Puccininek is vannak legendás történetei. Az egyik, amelyik biztos, hogy létezett, és sokkal kevesebbet beszélünk róla, az Vészi Margit. Ő Molnár Ferencnek volt a egyik felesége, ugye Sárközi Mátyásnak és Horváth Ádámnak a talán nagymamája, és hogy őt Puccini valóban környékezgette, erre több levele is volt a családnak, majd amikor a család a 70-es években megszorult, akkor Londonba ezt a tizenvalahány levelet árverésre bocsátották. Még a háború alatt is lakott volt az épület. A társulaton kívül valóban itt bujkált Kodály, és itt bujtatták Emma asszonyt. Máig nem tisztázott, hogy pontosan mennyien éltek a II. Világháború idején az opera pincéjében. Több száz emberről van szó, de vannak források, ahol a többszöröséről is beszélnek, mert a művészek mellett bújtattak az épületben zsidó családokat is. A statiszta öltözőben volt egy függönnyel elválasztva Kodálynak, Emma asszonynak és a cselédjüknek, vagy szolgálólányuknak, vagy házvezetőnőjüknek egy kicsike rész. A háborús időkről kevés emlékezet maradt fenn, de azt tudjuk egy balerina emlékei alapján, hogy Kodály morózus volt, nem nagyon állt szóba a többiekkel. Különös élet folyt a háború alatt az operaház falai között. Ez egy nagyon-nagyon furcsa dolog, hogy bombázások közepette, halálfélelembe, bujkálva, bujtatva, ez a komédiás nép, ahogy így itt együtt volt, ezek komédiásként élték túl. 140 évet, 140 év történeteit nehéz lenne itt végigvenni, de egy dolog bizonyos, az Andrássy úti palota sok titok tudója.